Fazekas Mihály, Ludas Matyi. A szerző az olvasókhoz. Hajdan ütlekkel magyarázták a mi atyáink, hogy mi az alsórend törvénye, kinél az igazság. Aki erősebb volt, ugyanaz kényére bitangolt. A lepocsékolt nép dühös indulatja kanóccal adta jelét olykor bosszújának, de oroszlány szíve kevésnek volt, hogy, mint Matyi, visszapofozza, ami goromba csapást vett a zabolátlan erőtől. Elmúlt a vadidő. Ki van ennek szabva határa? Szint úgy, mint annak. Szent a törvény, s az igazság fennyen hordja fejét, mert van bizodalma hazánknak bölcs fejedelmeiben. Bátran eleresztem azért én Döbrögi Mátyását, mint medvét, mely vadonából emberi kézre került, és már gazdája dudáján úgy illeg-billeg, hogy rajta akárki nevethet. Senki fiának sem lévén oka tőle szepegni. Bécsben, ugyan hírem nélkül, szőke pőregatyában és bogjas fővel, most én csimbókba kötözve fürtjeit, és egy kis kacagánkát vetve nyakába, a korhelyt fogadott apjának visszabocsátom. Debrecenből, januárius 12-én, 1816-ban. Fazekas Mihály. Első levonás. Hajdan egy faluban, a Nyírenné, vagy az Erdőháton, vagy hol esett, jószerrel nem jut eszembe. Már csak elég az, hogy volt hajdan egy öregasszony. Özvegy volt, és egy rossz fia volt. Ez munka fejében nyáron a legyet a szárán csapott a napestig. Télen a tüzelő mellett a piszkafa végén ácsorgott el egész napokat. Jó anyja eléggé zsémbelt rá, de akár a száraz falra marokkal borsót hintett volna, szitok, mocsok és a hurítás annyit tett Matyinak. Matyi volt neve a Sihedernek. Így tunya életet élt ő jó ideig, hanem egyszer holtra elunta magát. Hosszúknak kezdte találni a napokat, s nem elég tágasnak az anyja telekét. Addig nyújtódzott hát, hogy valahára szokatlan bajra vetette fejét, s kigyaloglott a falu végen lévő dombig, ahol szoktak volt mindenik innep délyestén az időtöltők karikába hasalni. Mint sziszeg a fótlúd idegenre, Matyinkat is akként gúnyolták ki az ővele nőtt egyforma korácsú virgoncok, de csak ott volt már ős nem sok időre összvegyalúlódott velek. Innen látta először a mi fiunk nézvén szanaszéjjel az ég karimáján dalmahodó hegyeket, más részről, mint ugyanannyi nyársakat, a távol helységek tornyait. Itten vette ki a szóból, hogy szomszéd vármegye is van. És a többek közt, hogy a híres döbrögi vásár egy hét múlva esik. Felpercene benne az ország látására való kívánság, már az eszében kezd sok gondolatok forrása mozogni, pezsegni. Nincsen nyugta, fejét töri, míg végtére előtte rés nyílik, melyen szándék a folyásnak eredhet. Anyjának 20 szép anyjányi libái valának, egy szép gúnárral s egy pár öregecske tojóval. Jókor költek azok, maga bajmolt vélek az özvegy. Hogyha szerencsésen úgymond fel tudja nevelni, majd egy kis télire valót árulna belőlük. Ellúdakra fené fogait Matyi. Kéri az anyját, bízná rá azokat, hogy hadd próbálna szerencsét. A vásárra bemenne velek, jó móddal eladná, s így kapadozva talán kupec is kerekedne belőle, mely úton sok rác úr lett abban az időben. Korhely hűtő, majd a vásárra pokolba. Mit keresél az egész nyáron? Jobb, hogyha dologhoz látsz itthon. Az anyó így bocskolta le Mátyást. Ő pedig a vásárra menést feltette magába. Már pedig ő, amit feltett furfangos eszébe, azt onnan sem tűz, sem víz nem ütötte ki többé, és addig kunyorált, hogy csak rávette az anyját. Ám no hiszen, legyen úgy, úgymond, áldjon meg az Isten. Csak lendíts valamit, mert héj, nagy bűn a henyélés.
kedve derül Matyinak, szerez egy jó kézbeli fügyköst, s a sutból kivon egy pókháló lepte tarisznyát, mely öregapjának sohasem szállott le nyakából. Ebbe az anyja rakott túrót, hájat, kenyeret, sócs, fokhagymát, az alatt ő a vén lúdakat arrább hessegeté, az eladnivaló húszat kiszakasztá, és egy körmönfont ostorral az útra riasztván, anyjának minden jót kíván, s ballag utánnak. Döbrögben valahát ekkor vásár hatalmas Döbrögi úr örökös jószágában, ki magáról azt tartotta, hogy ott neki a felség se parancsol. Amit akart, avvol törvény, s tetszése igazság. A portékáknak maga szokta kiszabni az árát, és amely darabért többet mert kérni az áros, elkonfistáltatta, meg is büntette keményen. Hogyha pedig netán más olcsón vett meg akármit, és neki megtetszett, csak azért kivetette belőle, hogy fenntartódjon fegyverrel nyert ősi jussa. Amint Döbrögi úr ekkor sétál alás fel, a mi Matyink és a szép 20 liba tűne szemébe. Annyival inkább, mert minden süvegelte személyét, csak Matyinak volt fenn egyedül a főrevalója. Kérdi az úr: ki ezen lúdak gazdája? Magamla, így szólott nagy nyersnyakason Matyi. Ennyeg az ember. Nem tudod itt ki az úr? Majd emberségre tanítlak. Hol vagyon a süveget? Mi ezen lúdaknak az ára? Bényomván süvegécs meg rázintván kacagányát. 3 máriás, úgymond, párja az ilyen-amolyan. Kérdi az úr: id adott fele árán? Ő biz az apja lelkének sem alá párját egy kurta forintnál. Döbrögi vág egyet sinkójával. Nos, a 3 fogd megtoppan elő. Matyit a kastélyba cibálják, lúdjait elhajtják, és a kapu közt hevenyében 50 vágnak rá, melyet süvegelve faránál egy ispán híven számlált, és Döbrögi bőrös karszékből szemlélt. Matyi így szólt, hogy felereszték: én, uram, a fizetést köszönöm. Ha az Isten erőt át, s életben megtart, majd megszolgálom. Azért csak rója fel a kapu félfájára, hogy el ne felejtse. 3-szor veri ezt kenden lúdas Matyi vissza. Ezt csak alig végzé. Néhány zöldingesek agyba főbeverék, s kiveték jól meghurcolva hajánál fogva, hogy a földet még a lábúja sem érte. Még húzták, vonták, még egyszer visszakiáltott. Aztán 3-szor veri meg lúdas Matyi kendet. Hogy már ott kin volt, így szólott a sokasághoz: majd meglássátok, 3-szor megverem azt la. Ezt minden neveté, de kivált a Döbrögi háznál őrültes szavaim Matyinak, hahotára fakadtak. Második levonás. A mi Matyink könnyen lehet elgondolni, hogy anyja háza felé képpel sem fordult. Búgva-morogva elment földetlen földig, s elvitte magával a bosszúállás lelkének is ördögi mérgét. Hogy dühe céljához juthasson, pénzkuporásra adta magát, jócskán keresett is, hol napi számmal, hol szolgálattal, s néhány nyelvekbe eléggé jártas lett, mert sok nagyvárosokat bebarangolt. S annyira mennyire sok mesterségnek kitanulta a csínyát-bínnyát. Bízván hát mind az eszéhez, mind erszényéhez, hogy Döbrögi meg ne csalódna, úgymond, már egyszer vele számot kellene vetni. Képe azóta nagyon elváltozanéki, azonban Döbrögi házánál elenyészett híre nevével. Bátran elmegy hát a nyílt udvar kapujáig, amelynek küszöbén nemigen kedvére hasalt volt. Látja, hogy a füstös nagyház helyére azóta pompásabb palotát újabb ízléssel emeltek. A fala fel van már építve, de a fedeléhez még faragatlan fák vagynak halmozva rakásra. Meg lesz, már így szól Matyi, meg lesz Döbrögi verve. Elfordul onnan, veszen egy félkézi szekercét.
zsebbeli ölmérőt, sprajbászt egy írhakötővel, és egy vándorló olasz ács formába jelen meg. Eljutván a nagy kastélyhoz, mint ahhoz értő, a falnak szélét hosszát mérkéli szemével. Onnan vizsgáló képpel megyen a farakáshoz. Olykor felnéz, a fákat megmosolyogja, s csóvágatja fejét. Meglátja az úr is az embert, arra felé sétál. Mit akar? Megkérdezi. Semmit, úgy mond, méltóságos uram, csak ezen vala útam. Meg sem is állhatnám, hogy az ilyent meg ne tekintsem, mert mesterségem. Látom, hogy akárki csinálta a palotában a kőmíves munka király. Bárcsak már fedelét láthattam volna, reménylem, dibdábfákkal nem akarja az úr bekeverni. Mondja az úr, ezeket bizony én vágattam az erdőn, csak hozzávetvén. Jók, úgy mond Matyi, apróbb házaknak, de nem így kastélynak. Róma felé kell forgani, hogy pompás fedelet láthasson az ember. Én, nagyságos uram, láttam, s dolgoztam is egy-két hercegi munkákat, de bizonnyal mondom, ezekből nem képes takaros mívet készítni. Kirántja mérőjét, mérkéli, bekár, hogy 5 ujjnyi hibázik. Ám de hiszen nem az én dolgom, senkit se gyalázok. Sem magam ok nélkül más munkájába nem ártom. Menni akar, de az úr megtartóztatja. Barátom, még nekem, úgymond, nincs egy ágysor is alkum. Az úr hát járt az olasz földön, tessék béjönni, ebédje volté már ma. Ha a munkám fog tetszeni, nem fog nálam az országban nemesebb gazdára találni. Elmosolyodja magát Matyi, és dicséri az úrnak építésbeli ízlését, sajnálja, ha ittentán alkalmatosabb fákat nem lelni ezeknél. Ó, mond Döbrögi, nincs a földön oly jeles erdő, mely az övénél jobb s gyönyörűbb fát tudna nevelni. Látni szeretné azt Matyi. Döbrögi pontba parancsol egy hintóba fogatni. Szakács tálaljon azonba. Míg bémennének, Matyi mondja, hogy arra való fák, hogyha találtatnak, jó volna talán kijegyezni, sőt, tán egyúttal vágatni is. Egybe az ispánt szólítsák. 200 fejszést rendeljen az erdő sarkához. Készen az ebéd, jól laknak, a hintó ott terem, egy pillantat alatt kint vagynak az erdőn. A fejszések is ott vagynak már, járja az úrral a roppant tölgyest Matyi, és vágatja, ha szép fát sejt meg. Már minden munkást elrendele széjjel, kedve szerint, nem tud még egy szál fára találni. Bejjebb mennek hát, vizsgálódnak. Matyi egyszer mondja, hogy ő már lelt. Egy sűrű völgybe lecsalja. Ilyen lenne derék, ha hogy ölni kerülete volna. Döbrögi mellé áll, s által próbálja ölelni. Akkor megkapván Matyi túlnan 2 keze szárát, egy gúzsal, melyet csak azért font, összveszorítja. Nem vagyok én, uram ács, hanem a lódas Matyi, úgy mond, kitkend megcsapatott, és elrablott a libáit, s 3-szor fogadá, hogy visszapüfölgeti kenden. Most hát első. Vág egy jó tölgyfahusángot, s azzal tarkótól talpig meghányja keményen. Döbrögi hasztalanul hánykódott, mert famohával a száját jól bétömködte. Azonban az erdő rengett a szörnyű kopogástól, s a rohanófák vadmorgásaitól. Mátyás az urat megagyalván, és a lúdárát a zsebjeiből kikeresvén, törli szemét száját, és a sűrűbe elillant. Már a fejszések nem lévén munka pihentek. Már jobbára ledöntve hevert a címeres erdő legszebb része. Menőfélben már a nap, az ember bárha dologtalan is, de az ácsorgást is elunja. Mégsem jő sem az úr, sem az ács. Végtére az ispán nem veszi a dolgot tréfának. Hoppogat. Erre hoppot mond, itt, ott meg amott a rengeteg erdő. Hallgatnak,
De csak a bagyok huholási szakasztják félbe az alkonyodást követő vadon estveri csendet. Már most mindnyájan kurjantnak, a hangok özönje zengeti a zordont, bejjebb morog, amíg mélyen elnémul. Figyelem van utána, sehonnan egy kukhang se felel. Most szeppen meg az ispán. Széjjel rendeli a látványságot, hogy az erdőt hajtsák meg, mert már bajnak kell lenni akárhogy. Amint egy-néhány hajtók a völgyet elérik, hallanak egy olyan horkantást, mint mikor a kant megdöfik, és szívétért sebje miatt az utolsót elhergette. Mi az? Megdobban az éjjedezésre rákapatott jobbágy. Hátrál, ordítja az ispánt. Ott terem az, s félénk népét bíztatva lemégyen, ólálkodva az ajra velek. Mit látnak? Az Isten mentse az íjjentől még a jó krími tatárt is. Fához kötve urok, famohával szája betömve, és a drága ruhák szét vannak rajta feselve. Elvágják a gúst, és szájából kifeszítik a mohot, a rémült ispán instája alásan, hogy mi pogány gyilkos kínoszta meg ilyen erősen a nagyságos urat. Felelet helyébe aludt vér ömlött Döbrögiből. Sok csuklás közben sokára úgy nyöghette ki, hogy Lúdas Matyi meggyilkolta. Egyik jobbágy a másiknak kurta gubáját megrántá, más a mellette valóra könyökkel titkon bögdöse, míg urak óbégatva könyörgött. Ó, fiaim, vigyetek szaporán, mert meghalok, úgymond. Megfogadák ezek a jó emberek, és az ölökben vitték a kocsihoz. Mások famohát szedegettek, és derekának lágy fekvést puhogattak. Az egyik szűrét tette alá, másik betakarta gubával. Hogy hazacammogtak vele a lovak, egy banya 2 pint szappanos égett bort kent széjjel rajta. Az udvar egy kis mákszemnyit sem aludt. Minden köhenésre 5-6 férfi cseléd és szint ugyanannyi fehér nép ütköze egymáshoz. Nagy volt egy szóval a hűhó. 3. levonás. Hát, Matyi hol jár most? Váltig kereség, de az éjnek jó oltalma alatt hamar által ment a határon. És már új módon gondolkozik a mi urunknak más izromberi megpüföléséről. Mikor elsőbb vándorlott, egy véndoktornál jó darab ízig szolgált. Hajdan ez valamely külföldi seregnél felcser volt. Minthogy híven szolgálta, bizonnyal tudta tehát, hogy még jó szívvel látja. Ez úgy lett. Még életbe lelé, s hozzá beszegő, de inasnak. Oly feltétel alatt, hogy az esmeretes nyavajáknak cifra nevére, haszonvehető fűvekre, porokra, érvágó, köppöly, kristély, láncéta borotva, s más borbély szerszám hasznára, sebekre való szer, fürdők, spárgolatok készítésére, kenőcsre oktatná őtet. Feje jó volt a mi Matyinknak, s 1-2 hét csak alig múlt, hogy vagy római nyelven, vagy görögül sok rossz nyavajákat elő tud a bölcsen mondani, melyek azon században műbe valának, és az azokra való szerkotyvasztáshoz is értett. Elkéri ekkor dr. Skorbuncius úrtól ócska parókáját, spádéját, vénparipáját, bőrbugyogóját és a tábori régi kabátját, hadd csapjon velek egy fársángot földes uránál. Ráállott az öreg, minthogy jó zálogot ígért. Felveszi hát a vén hacukákat, doktori módon kezdi viselni magát, illet rá tászli, paróka, koszperd és bugyogó, úgyhogy Skorbuncius úr is megfogván a hasát, majmát majd holtra nevette. Ő meg búcsút vesz, s Döbrögnek ereszti fakóját. Döbrögi még szintén meg sem szabadult az elébbi megpüfölés szedres daganatjaitól, ihol újra látogatásra megyen hozzá Matyi, hajdani szörnyű ígéretje szerint. Héjába keríti magát bély puzdrás és lándzsás hajdúkkal,
Nincs neki annyi lelke, hogy a bosszús Matyinak kikerülje husángját. A végső faluhoz jutván Matyi ott maga mellé egy vezetőt bérelt, mikor aztán döbrögöt érte, ott a bírótól katonás hangon kalauzt kért. Mert ő menni muszajn szakkerment a generális kvártéjak ki beteg. Hihető, abban az időben történt volna-e meg, mikor a sokféle keresztes ponyvahadak szanaszét kóborlották be hazánknak nagy részét. Bíztatja Matyit szóval, hanem elsőbb földesurához fut bíró uram, és bejelenti, hogy hadi orvosló vagyon itt, mert Döbrögi fűhöz, fához kapkoda, és akit csak ajánlani tudtak, bárha kerékgyártó lóorvos, marhakuruzsló volt is, kínjában mind meghallgatta tanácsát. Kéreti hát ezt a felcsert is, hogyha az Istent féli, tekintse az ő nyomorúságát, s ha csak egy-két pillantást szánjon megnézésére, jutalmat várakozása felett ígér, és a kocsijában küldi el a generál szállásáig. Matyi gazda egy darabig vonogatta magát, végtére az egymást felváltó posták elvitték, csak nem erővel. Bár ha nem említném, lehet gondolni csak úgy is, hogy Matyi a képét okosan bé tudta vakolni, és különös módon elváltoztatni beszédét. A mi urunk, ki szegény, még vagy 3 daganattal, melyek a hátáról nem akartak eloszlani, ágyban kornyadozott. Hogy vélt orvossa felé közelített, majd kirepült szedres bőréből. Kéri az égres földre, hogy így nyomorult sorsán, ha lehetne, segítsen. Megtapogatja erét Matyi, és veszedelmes hevülést érez megromlott vérében. Hogyha azonnal fürdő nem készül, és köppöly, még ma bizonnyal a szívére megy, és... Ekkor vállat van az álnok. Kéri az Úr minden szentekre, hogy amit az Isten értésére adott, rendeljen. Doktori módon, harmadik ujjával megbökvén homloka búbját. Fürdővíz szaporán, úgy mond, és füvek. Ezeknek elszámlálja külön neveket, 100 erdei, réti dudvák voltak ezek, nyúl, farkas, béka, cseresznyék, medve, szamár, disznó, ebegér, kutya, macska, tövissek, hát meg az angyal, szent s ördöggyökerek, mivel akkor a fűvek neve csak barom, ördög s szent vala. Fűvész könyv még nem lévé. Noca ispán, szolga, poroszló, hajdú, kukta, szakács, kertész, szoba, konyhaleányok, béres, strázsa, kocsis, fullajtár, bába, favágó, egy szóval minden, valamelyik csak elől vagy utol volt, fusson az udvarból a rétre, ligetre, mezőre. Addig az üstben víz legyen, és hadd égjen alatta. A nép mind kirohant, egyedül egy sánta banyára hagyván a tüzelést. Hanem a szemfül Matyi ettől így szabadul meg, a paphoz küldé, hogy az Istent a fűveknek erőt szerző mennybéli malasztért kérje a hívekkel. Maga megvizsgálja az Úrnak vak szemeit, kendőt vesz elő, s addig simogatja a 2 szárnyával, hogy száját béfedi, ekkor megköti hátulról tarkójánál. Uram, úgy mond, nem felcser vagyok én, hanem a lúdas Matyi, kit kend megveretett, s lúdját elvette, de hasztalan a szót nem szaporítom. Elég, hogy most másodszor adom meg, amit megmondtam. Főképp, hogy kend is a hosszas várakozásba magát ne gyötörje sokára, csak essünk által rajta. Ha még nekem a jóisten erőt ád, harmadszor se fogok majd késni. Előveszi aztán Döbrögit, és a vert testét megdöngeti rútul. Ekkor az ágyfőből a pénzkulcsát kikeresvén, lúdjaim árát és költségemet elveszem, úgy mond. Azzal búcsút vesz, kimegy, a paripára felugrik, s ill a berek. Hazajő a fűvész csorda rakottan.
Bészalad egy szobalány, meglátja az úr csudaképét. Elsikkantja magát, kifut, összverikoltja az udvart. Egyik kérdi, mi baj, másik, hogy hol van az orvos. Kúcsolják kezeket, tanakodnak, hogy ki az ördög folytábé ismét száját nagyságos uroknak. Ódjuk meg szaporán. A félhold döbrögi ekkor már csak alig szuszogott, és minden pontba elájult. S csak lassan nyöghette ki, hogy Lúdas Matyi volt az, és hogy agyon kínzá. Mind lóra kap, aki csak ülhet, kergetik a Matyi hűlt nyomait, de haszontalan. Ő már, tudj Isten, hol járt. Bizonyos, hogy csalfa örömmel és degesz erszénnyel tért meg Skorbuncius úrhoz. 4. levonás. Már most ám igazán rosszul lett Döbrögi. Rendes orvosokat hívtak, s kurrenst küldöztek az ország minden részéhez Lúdas Matyi megfogatása véget. Csak hogy az ő képét igazára leírni nem lehetett, minthogy mindig más színbe jelent meg. Hogy pedig ez nem más földön, hanem a mi hazánkban történt, a bizonyos. Megtetszik az akkori törvénytévők gondjából, kik az ő csúfjára örökre feljegyzék a nagy törvénykönyvben, hogy az olyan rossz úton járó kutyafog, mint a mi Matyink volt, Lúdasnak neveződjön. Ez hát nem puszta találmány. Nem jött kézre Matyink, mely Döbrögi úrnak eléggé bokroztatta baját, és már egy ízben reménység sem volt éltéhez, hanem a bölcs orvosok által nagy nyavajáján a munkás természet erőt vett, és lassan-lassan kezeszennyét csak kiheverte Mátyásnak. Hanem a Lúdas név annyira fészket vert szívébe, hogy a vidék lúdját kiölette, mert csak lúdtollat látott is azonnal elájult. Még a lúdi magisztert is ki akarta csapatni a jószágából, de az azt ígérte, hogy inkább rektornak hívogatja magát s minden követőit. 20 láncsás csak azért tartott, hogy 10 napestig, 10 viszont éjjel mindig őrtálljon az udvar környékén. Hozzá közelítni akárki fiának sem lehetett, ha ugyancsak előtte nem esmeretes volt. Hogyha az udvarból a jószágba kiment is, 10 láncsás lovagolt mindenkor hintaja mellett. Ezt Matyi is, mint más jól tudta, de asztalan ő azt 3-szor fogadá, hogy megveri Döbrögit. Annak bárha törik szakad is, csak meg kell lenni akárhogy. Országos vásár esik egykor Döbrögi úrnak városkájában. Matyi ott, mint más igazember, megjelenik paripán, a lóvásárba bolyongván, meglát egy virgonc lovat egy idegen sihedernél. Kérdezi, hogy mire tartja. Uram, csak 100 arany, úgy mond. Cimbora, hogy lehet az? Matyi így szól. Ugye komázol. 10 lovat is veszek én annyin, tán jobbat is ennél. Úgy, de uram, felel a siheder, jó nagy Magyarország, és mégis kihagyom mindjárt vájatni acéllal mind a 2 szememet, ha csak egy lovahág is elébe. Úgy én a lovadat megvenném, mond Matyi, hogyha megbizonyíthatnád. Pedig így meg nem veszi senki. Int neki félre megyen vele. Nézd, ottan lakik egy úr. A Lúdas Matyi név iszonyú félelmes előtte. Tán tudod azt magad is. Majd itt kocsikázik el arra. 10 láncsás katonák lovagolnak hintaja mellett. Majd ha az erdőnél járnak, nyargalj oda, mondjad szembe az úrnak, hogy te vagy a Lúdas Matyi. Aztán kotródjám, mert 100 lelked lesz, mégis az ördög elvisz ecsém, ha azok megcsípnek. Hogyha nem, úgy én megveszem a lovadat. Felpénzül, hogy bizonyos légy, 10 aranyat feladok, majd meglelsz engemet itt. Tetszett a tűzről pattant sihedernek az alkú, és nehezen lesi, hogy mikor indul már az úr ki. Egyszer lárma esik, riogatják széjjel az embert.
Döbrögi ő hintón, útjából félrevonódik minden igaz lélek. Peseg a posgási hederben a jó vér, s csak alig várhatja, hogy a kerek erdőt érjék Döbrögiék, mint a nyíl utána kereszti ráróját. Lassan, lassan, uraim! Kiabálja. Mellé szöktet a hintónak. Tudod-e, uram, úgy mond, hogy ki vagyok? Tudd meg, Lúdas Matyi én vagyok. Utcu, rajta legény, ordítja az úr. Egyszer utána hajt a 10 láncsás, de mi haszna, nyomába se hágnak. Fogd ki, kocsis nyerges lavadat, mond Döbrögi. Jobb-e mind a 10 énél, mondjad, hogy 100 arany, aki elfoghatja Szorist? Maga a hintóra felugrik, és kíváncsi szemét dűjesztve mereszti utánnak, hogy fogják már el Matyit. Ő pedig a kerek erdő sarkánál elbújva fülelt. S látván, hogy az úr már csak maga van, kilopózkodik és megrántja ruháját. Mit bámul az uram? Nem fogják azt ma el, úgy mond. Aztán nem Lúdas Matyi az, hanem én vagyok, akit megveretett Kelmed, s lúdját elvette erővel. Döbrögit a mennykő, ha azon nyomban megütötte volna, talán sokkal könnyebb lett volna szegénynek. Összverogyott, és a kocsiból ájulva zuhant le. Ott Matyi szánakozás nélkül megverte utolszór, s erszényét a lúd árába viszont kiürítvén mondja: ne féljen az úr, már többször nem verem én meg. Azzal lóra kapott, s elment dolgára örökre. A 11 lovasok nagy későn visszakerültek. Vert lovaik csak alig húzván inokat, valamint a megzsákolt urok is, kit elérkezvén kocsijában vágyattan leltek. Mondják, hogy nem vala képes tarkon csípni Matyit. Nem is a volt, Döbrögi mondja. A négyelni való megvert 3-szor. Az Isten így bánik, s bánjon valamennyi kegyetlen urakkal. Ezt mondván megtért a kastélyába, s azonnal elküldötte a 20 láncsást, kegyelemmel akarván óni magát ezután az erőszaktételek ellen. És törvénytelenül nem bánt, hanem úgy, ahogy illik, embertársaival. Jól is végezte világát.